amikor megnézem, hogy egy-egy videó hogyan teljesít a csatornámon, látom, hogy van egy ilyen inspiráció rész itt YouTube stúdión belül. Hát megnéztem mi is ez pontosan, és látom, hogy ez bizony valami AI stop genyóság lesz, és vannak elég hülye ötletek, aminek semmi értelme. Ezekből válogattam, nézzük meg őket. Miért nehéz egy digitális receptet követni, miközben lisztes a kezed? Én azt nem írtam, hogy erről mégis ki csinálna egy 10 perces videót. Meg amúgy is, ha papírra van írva a recept, az ugyanúgy lisztes lesz. Persze én se szeretném, ha a telefonom vagy a laptopom tiszta liszt lenne, de megmosod a kezed, megtörlöd és görgeted tovább a receptet. Ennyire egyszerű. Gyanús hangok rangsorolása, amikor 20 lap van megnyitva a gépedem. Ezt sem igazán értem már, mint attól, hogy megnyitsz 20 lapot a böngészetben, még nem fog különböző hangokat kiadni a géped. Max megtelik a memória, de annak nincs is hangja. Vagy annyi történik, hogy a ventilátor jobban felpörög, ha mondjuk 20 lapon megy 4K-s videó egyszerre. De az AI úgy gondolja, hogy 100 féle hangot fog kiadni a géped emiatt, vagy én nem is tudom. Na mindegy. Miért teszünk úgy, mintha értenénk, hogy működik a borkóstolás? Igazából ez nem is rossz ötlet. Nem is rossz. De én csak azt nem értem, hogy miért füstöl az a bakancs. A csávónak ennyire büdös a lába, hogy rendes gázfelőkkel kezdnek, vagy mi? Vagy mi akar az lenni? De maga az ötlet az amúgy tényleg egész jó, lehet róla azért beszélni, hogy miért, meg hogyan működik a borkóstolás maga, mondjuk megkérdezni magát egy borkóstolót, hogy mi alapján tudja eldönteni, hogy most melyik bor a jó, melyik rossz, mi a különbség, szóval végül is ennek van értelme azért. Profi ASMR cuccok tesztelése, hogy fel tudják-e venni egy fejlődő növény hangját. Én ezt nem értem. Mi van? Hogy lenne hangja egy fejlődő növénynek? Mert melyik növény ad ki eleve hangokat? Meg én nem tudom elképzelni azt, hogy valaki milliós tételbe vesz magának ilyen spéci ASMR cuccokat, és oda teszi a növényhez, amit elültetett. Biztos az AI szerint köszönni fog a növény, miután kifejlődött, hogy szia uram! Nyomozás arról, hogy az emberek miért használnak régi analóg ébresztő órát 2026-ban. Hát, mert ezek működnek legalább normálisan. Nálam például a telefonon egy ideig ébreszt, aztán valami bug miatt már nem csinálja egyáltalán. Próbáltam gyárit használni, illetve egy harmadik féltől származót is, mindegyiknél ez volt a gondom. És évek óta ez a helyzet. Tehát igen, ezek legalább nem felejtenek el ébreszteni, nem bugos és megbízhatóak. Itt most röviden megfejtettem a titkot, külön videó nélkül. Miért veszünk fizikai könyveket? Azért, hogy dekoráljunk a nappaliban. Hát nem tudom, én csak olyan könyvet szoktam venni, ami érdekel is. Meg fizikai eleve sokkal jobb, meg kinyitod, és az a finom, kellemes könyvillat csapja meg az orrod. Legjobb illat ever. Bár biztos vannak olyan emberek, akik díszítés miatt vesznek random könyveket, de nem annyit, mint ami a képen van. Ez már egy konkrét könyvtár. Ez a SpongeBobnak a könyvtára. De ekkora ki a fenének kellene? Max azt tudom elképzelni, hogy egy kisebb polcot töltenek fel random könyvekkel, és azt mondják, hogy na, ez így jó. Megvan egy csomó más, amivel lehetne díszíteni a nappalit, vagy éppen a hálószobádat. Szóval igen, nem tudom, hogy innen mégis kicsinálna videókat, ahogy nézegettem a kínálatot, egy-kettő téma volt, amiről úgy érdemes is lenne videót csinálni, bár nem feltétlen nekem. Elképesztő, hogy ilyen hülye, értelmetlen ötletek egy drága memória manapság, meg tök hétköznapi dolgokból is lehet amúgy inspirálódni a videókhoz, és szerintem ezzel nem csak én vagyok így.